Sziasztok! Ez itt a Hétköznapi Mítoszaink Podcast. Epizódjainkban a testi-lelki egészségünkkel kapcsolatos tényeket és tévhiteket fogjuk körbejárni. Reimann Szilvi vagyok, mentálhigiénész szakember, személyiségfejlesztő. Sziasztok! Petri Nóra vagyok, életmódtanácsadó. A mai témánk A legnagyobb tévhit, ami az egészségünkkel kapcsolatban minden ember fejében aktívan mocorog. Tudod, mi ez? nem, mi ez? Ez az a tévhit, hogy mi kivételek vagyunk. Kivételek vagyunk a betegségek alól, kivételek vagyunk a halál esetében is. Nem gondolunk magunkra úgy, hogy múlandóak vagyunk, esendőek vagyunk, betegek lehetünk, vagy akár, hogy meg fogunk halni. De ennek egyébként pszichológiai okai is vannak, hogy ezt gondoljuk. Én ezt akkor éreztem utoljára, amikor a 20-as éveim elején 2 végén égettem a gyertyát. Mindegy volt, hogy mit eszem, mindegy volt, hogy mikor fekszem le aludni, mert úgy gondoltam, hogy engem nem fog érinteni egyetlen civilizációs betegség sem, hiszen nem voltam tudatos ebben az időszakban, de ez mára megváltozott. Hát igen, és azért az nem elvitatható, hogy alapvetően Magyarországon valószínűleg nagyon sokan gondolkodnak így, mert hogy nagyon rosszak a mutatóink, és sajnos nincsen nagyon elég hangsúly a prevención, illetve nem igazán része a oktatásunknak az, hogy mennyire kellene foglalkoznunk az egészségi állapotunkkal, a mentális állapotunkkal. Egyetértek, tehát az iskolában a tantárgyak közé muszáj lenne felvenni az egészségre való nevelést, és nem csak a testnevelés mindennapos erőltetésével, hanem ezen kívül a táplálkozást is valahogy bele kéne emelni a tananyagba, illetve muszáj lenne már gyerekkorban vagy kiskamaszkorban mentális egészséggel kapcsolatos kérdéseket is feszegetni az oktatási rendszeren belül. Mindenféleképpen cél lenne, hogy változtassunk a jelenlegi helyzeten. Mi meg is osztottuk erről az információt, amit a 24.hu készített, mert egy szakértő segítségével ugye a Korfából kinyerték azt, hogy Magyarországon gyakorlatilag 10 férfiből 3 nem éli meg a 65 éves nyugdíjkorhatárt, ami rettenetesen rossz szám, és nyilván lehet azzal ezt bagatelizálni, hogy ebben benne van mondjuk például a Covid-nak ugye az eredménye, de alapvetően ez ugye minden európai országban beleszámít, mégis náluk nincsenek ennyire rossz számok. Tehát ez hogy 10-ből 3 férfi nem éri meg a nyugdíjas korhatárt, azért ez nagyon elkeserítő, és ez nagyon-nagyon rossz helyen van. Ráadásul ugye Magyarországon az elkerülhető halálozások számában is nagyon rosszul állunk, mert ebben sajnos vezetünk, és ez pedig pontosan a hiányzó prevencióra mutat rá. Úgyhogy ezeken nagyon sokat kellene változtatni, és nyilván az egyik megoldás ugye az oktatás, amit te is említettél, illetve a prevenció, ami ugye mindenkinek ugye saját elhatározása, meg idézítése lenne elsősorban. Ezt azért a rendszer is nyilván tudná segíteni. Szűrővizsgálatok, ugye odafigyelni arra, hogy élünk, káros szenvedélyeket letenni, dohányzás, kávéivás, alkoholivás, akkor ugye különböző táplálkozási megoldások, illetve mentálisan is támogatni ezt az egészet. Ezért dolgozunk ugye mi is a Badilival, mert hát ezt szeretnénk, hogyha minél több emberhez eljutna. De mit is tehetünk mi? Amit tehetünk, mit egy kicsit későbbre hagynám, most inkább arról beszélnék, hogy amit látok a környezetemben, hogy nagyon-nagyon sokan hajtják a karriert, hajtják a pénzt, és nem fordítanak elegendő időt önmagukra, nem tudnak kikapcsolni, rengeteg információ ömlik ránk, rengeteg helyen kell helytállnunk, mind férfiként, mind nőként. Most itt kifejezetten ugye a férfiakat emeltek ki, akik 65 éves korukig csak hajtják a karriert, a pénzt, és nem tudnak megfelelően regenerálódni, nem tudnak kikapcsolódni, tisztelet a kivételnek, és mire odáig eljutnának, hogy nyugdíjba mennek, és élvezhetnék azt, amit az előző 60-40 évben letettek az asztalra, és felépítettek, és szép házat építettek a családjuknak,
mire eljutnak odáig, hogy ezt kiélvezzék, mint az osztrák nyugdíjasok kirándulgassanak és lakókocsival bejárják Európát, addigra a 10-ből 3 férfi ugye sajnálatos módon valamilyen civilizációs betegségben elhalálozik, és akkor itt kell beszélni mind az életmódról, az alvásról, a táplálkozásról, a mentális egészségről, a mozgásról, tehát ez egy nagyon-nagyon összetett téma, és ebben a podcastban is abban szeretnénk segíteni a hallgatóságnak, hogy hogyan tudjuk megtalálni a belső egyensúlyunkat, és visszatérni ahhoz az ősi ösztönünkhöz, hogy igenis legyen meg a feltöltődésre szánt idő amellett, hogy elvégezzük a feladatainkat. Igen, de én ennek egy kicsit utána néztem, hogy vajon mi lehet az oka annak, hogy ennyire figyelmen kívül hagyjuk azt, hogy mondjuk valami káros, és mégis esszük, isszuk, gyakran mérte nélkül, és nagyon érdekes egyébként, mert ugye alapvetően ugye az emberben van egy ilyen optimista torzítás, amikor ugye a negatív események bekövetkeztének valószínűségét hajlamosak vagyunk alulbecsülni, a pozitív életeseményeket meg felfele becsülni. És ez mondjuk úgy néz ki, hogy ez a hát mások kapnak daganatos betegségeket, de nem mi. Vagy mondjuk mások hajlamosak az, nem tudom, megbetegedésre, de nem én. És akkor emellett még ugye van egy olyan is, hogy van egy ilyen kontrollillúziója, amikor meg azt gondoljuk, hogy nagyon nagy befolyásunk van egyébként mindenre, ami ugye egyrésztről egy jó dolog, mert hogy motivál abban, hogy mondjuk sportoljak, vagy egészségesen táplálkozzam, ne egyek cukrot, ne egyak koffeint, viszont ez a kontroll illúziója, ez egy olyan hiú ábrádba is tud egyébként ringatni, hogy amikor meg átesek a ló túloldalára is nagyon nyomom ezt az egészséges életmódot, és hajszolom ugye a hosszú távú egészséges életet, mint például a Netflixes barátunk, aki ugye Brian Johnson. Igen, aki ugye teljesen rápattant erre a témára, és csak ennek él, hogy hogyan tud a megszerzett millióiból maximális egészséget és a maximális élethoz kihozni. És akkor meg, tehát hogy ez már az abszolút átbillenés, hogy amikor meg azt gondoljuk már, hogy hát én egészségesen étkezem, én nem lehetek beteg, hát én nem tudom, egészséges vagyok, mozgok, én nekem nem lehetnek, nem tudom, egészségügyi problémáim, mert hogy én mindent megteszek érte. De hogy valahol azért ez is egy hiú ábránd. Hát igen, és akkor itt jön be az a dolog, amiről az előbb beszéltem, hogy egyensúly, tehát megtalálni a lerágott csont, a munka, magánélet egyensúlyát. Tehát, hogy legyen időnk feltöltődni, legyen időnk regenerálódni, legyen időnk magunkra és a családunkra. Szilvi kedvenc diája, amit az előadáson be szoktam mutatni, ha a banknak egy fotóját raktam föl az egyik diára, és kérdezte Szilvi, hogy de hát mit akarsz kezdeni ezzel a diával, nem mehetünk oda egy céghez úgy, hogy csak egy bank van a képen. A bank mögött az a sztori, hogy a szervezetünkre is úgy kell gondolnunk, hogy egy hitelintézetre, tehát hogyha mi túltoljuk a munkát, túltoljuk a stresszt, nem figyelünk arra, hogy legyen időnk a töltekezésre, akkor ugyanúgy járunk, mintha egy banktól vennénk föl hitelt, egy idő után azt kamatostól vissza kell fizetni, csak az a baj, hogy az emberek az egészségükkel fizetnek egy idő után, hogyha nem tudnak elegendő időt tölteni saját magukkal. Nem tudnak elég befektetést betenni. Alapvetően ugye ennek is az lenne a titka elsősorban, hogy a robotüzemmódból kilépjünk, egy picit tudatosabban tudjuk az életünket élni. Nyilván azt a fajta szelektív értékelést is csökkentenünk kell, hogy csak a pozitív példákra figyelünk fel, hogy Marika is dohányzott, 90 évesen még mindig él, meg tök egészséges, mert hogy ezek a fajta ilyen szelektív érzékelések, ezek megint csak ugye abban tartanak benne minket, hogy nem olyan nagy baj, hogy én mondjuk én dohányzom, vagy és rengeteg kávét iszom, vagy rengeteg cukrot iszom, vagy iszonyatos hasi zsírt halmoztam fel mondjuk az elmúlt 10 évben, mert hogy hát ugyan már, hát azért nagyapám is megette a zsíros szalonnát minden este, aztán 90 kilójával bőven elért 100 évig. De hogy ez nem igaz. Tehát ez ugyanolyan téveszme és tévhit, mint amikor azt mondják, hogy régen
kapáltak a földeken, nem kellett fényvédő, aztán nem voltak semmi bajuk. Hát ez nem igaz, mert egyébként ez nagyon ritka melanóma megjelenése, egyébként jellemzően a földön dolgozóknak volt a betegsége, és nagyon sok melanomás megbetegedés igazából pont a földön dolgozók közül került ki. Tehát, hogy alapvetően ezek az ilyen nagy ilyen lózungok, amiket ugye azért így előszeretettel alkalmaznak az okosok, azok általában azért nem igazak, csak jól elbagatelizálja egyébként a problémát, amire egyébként oda kéne figyelni. De ettől függetlenül én azt gondolom, hogy ha egy picit elkezdünk jobban odafigyelni arra, hogy valójában hogy vagyunk, akkor az el tudja indítani azt, hogy hú, itt azért valamit tenni kéne. Nem kell megvárni azt, hogy egy nagyon nagy probléma legyen. Általában ez a legnagyobb mozgatórugója ugye az embereknek, hogy megvárjuk, hogy egy nagyon komoly betegség legyen, és az megijesszen. És csak utána kezdünk el foglalkozni az egészségünkkel. Jó, mik azok a tudatos lépések, mik azok a dolgok, amiket a mindennapokban meg tudunk tenni azért, hogy megtegyük az első lépést önmagunkkal ápolt egészséges kapcsolat irányába? Hát én azt gondolom, hogy az mentális szempontból, ugye ez az én részem, azt el tudom mondani, hogy a tudatosság lenne az első lépés, hogy elkezdek odafigyelni arra, hogy hogyan vagyok. Hogyan vagyok fizikálisan, hogyan vagyok lelkileg, hogyan vagyok én a saját bőrömben. Ezt akár egy esti, vagy egy reggeli plusz 5 percet jelent igazából az ember napjából, hogy ezt így átgondolja, hogy valójában jókedvel ébredek, kipihenten ébredek, jól érzem magamat. Ez például nagyon erős indikátor annak, hogy hogy vagyok. Tehát, hogy a legtöbb ember fáradtan ébred. Ez egy nagyon-nagyon rossz jel egyébként. Ezen nyilván érdemes elkezdeni gondolkodni. Keveset aludtam, túl sok digitális stresszér, mi történik velem, de nyilván ennek nagyon sok oka lehet, de hogy az elsősorban mentális szempontból azt mondom, az első lépés mindenféleképpen az önmagunkra való odafigyelésnek a kúraszerű elkezdése. Tehát akár naplóírással, akár csak ilyen reggel-esti gondolkodással, mondom 5 perc, nem több, és az már ad egy alapképet arról, hogy egyébként mi a helyzet. Én ezzel kezdeném. Hát fizikális oldalról pedig szintén az önmagunk megfigyelésén van a hangsúly, hiszen ha csak a kilóink számát nézzük, és azt látjuk, hogy az elmúlt 10 évben egy plusz 5-6-8-10 kiló feljött ránk, akkor az már egy jele annak, hogy valami egyensúlytalanság van a szervezetünkben. Ha csak megfigyeljük azt, hogy bizonyos ételek után emésztési problémáink lépnek föl, de nem törődünk vele, szőnyeg alá söpörjük, akkor ez is egy jele lehet annak, hogy valamilyen olyan betegség van előkészülőben, fizikális szinten bennünk, amivel hosszú távon dolgunk lesz majd. Visszakanyarodva itt a Szilvi által említett reggeli fáradtan való ébredés jelezhet egy hormonális egyensúlytalanságot, tehát ennek is érdemes utána járni, hogyha ez krónikusan, hosszú távon fent áll nálunk. Ezért az első lépést a saját magunk megfigyelésén túl én abban gondolom, hogy akár az alaporvosi ellátásban egy sima éves szűrővizsgálat beiktatását nagyon erősen javaslom, hiszen azokból a laboreredményekből már tudunk következtetni arra, hogy van-e valamilyen normál tartománytól való eltérés az alapvérpanelünkben, és ha itt látunk bármilyen eltérést, akkor azon az úton, azon a nyomon tovább tudunk menni különféle specifikus laborvizsgálatokkal. Én ezt látom így a legalapabb dolognak, amit mindenkinek meg kéne tennie a saját egészsége érdekében, hogy legalább az éves egy laborvizsgálatra menjen el és csináltasson egy alapvérképet. Igen, ez mindenféleképpen jó lenne, hogyha meg lenne a belső készítés arra, hogy ezeket megcsináljuk. Nyilván ehhez azért hozzájárul az, hogy Magyarországon ebben azért nem vagyunk jók. Tehát, hogyha megnézzük csak a fogászati problémákat Magyarországon, ugye a fogorvosnál is ugye a titok nyitja az, hogy alapvetően gyakran járjunk, tehát hogy fél évente menjünk el. A nők is különböző a nőgyógyászati szűrővizsgálatokra éves szinten el kell menni. Tehát nem tudom, hogy egyébként ez mennyire tiszta amúgy az embereknek, mert ezt ugye azért sehol nem mondják el. Tehát jó esetben egy lelkiismeretes orvos elmondja, hogy tessék visszajönni 1 év múlva, de alapvetően azért ez rád van bízva, hogy elméttel.
Azt hiszem egyedül a tüdőszűrésről, meg a mammográfiáról van, amikor ide talál hozzám egy levél, hogy oda el kell menni, de alapvetően már azt mondom, hogy ezek sem ilyen jellemző dolgok. Tehát ez mindenképpen belülről kell, hogy érkezzen, és nyilván ehhez az kell, hogy az ember ezt így egyszerűen így azért átgondolja tudatosan, akár alakítani egy tervet ezzel kapcsolatban, hogy mit fogok csinálni, és ezt valamilyen módon rögzíteni, hogy legyen egy ilyen alapmérföldkő, hogy innen indulunk, tehát, hogy ezt fogom most megcsinálni, ebben a hónapban mit tudom én elmegyek nagygyógyászati szülővizsgálat, a következő hónapban elmegyek egy vérvételre, és akkor a harmadik hónapban elmegyek mondjuk egy fogászati szűrésre, és akkor már mondjuk megvan egy ilyen alapkép arról, hogy egyébként hogy vagyok, ha nincsen semmilyen problémám, mert nyilván, hogyha van valamilyen inzulinrezisztencia, vérnyomás probléma, emésztőrendszeri gondok, vagy akár egy mozgásszervi probléma, akkor az már megint egy plusz információ, amivel külön foglalkozni kell, de hogy összességében ezek szerintem nagyon fontos első lépések, mindamellett, hogy mentálisan is el kell kezdeni feltérképezni azt, hogy hogyan vagyok, és ezeket a dolgokat is ugye le kell jegyzetelni valamilyen módon, valamilyen módon meg kell jeleníteni azt, hogy én hogy vagyok a munkámmal, hogy vagyok a családommal, hogy vagyok az életemmel, hogyha túl sokat dolgozom, ez azért elég jellemző probléma egyébként, akkor meg kell találni azt, hogy hogyan tudom ezt a balanszot megtalálni, ezt valamilyen módon el kell kezdeni vizsgálgatni. De mindig az első lépés, hogy felismerjük azt, hogy gond van. Nekünk küldetésünk, hogy edukatív tartalmainkon keresztül használható tudást adjunk a mentális és fizikális jólét alapkérdéseiben. Tulajdonképpen ez a podcast is ezért született. Ha tetszett a tartalmunk, akkor kövessétek be a csatornánkat. A következő epizódban a stressz kérdéskörét kezdjük el kibontani. Várunk vissza szeretettel. Sziasztok! Sziasztok!